Táskámban könyvek, füzetek, vállás, pad és sok gyerek. Számok, betűk és dallamok, Szervusz iskola, itt vagyok. Kedves elsőosztályosok! A várakozás izgalma talán bennetek a legerősebb. Izgultok, talán féltek is egy kicsit, mert csupa ismeretlen dolog, új élet vár itt benneteket. Talán egy kicsit kevesebb lesz a játék, de sok érdekesség vár majd az iskolában rátok. Igyekezzetek szorgalmasan tanulni, szót fogadni a tanítónéniknek, akik már nagyon vártak benneteket. Biztos vagyok benne, sikeres vándorútat tesztek az írás-olvasás, számolás birodalmában, és nagyon sok érdekes dolgot fogtok közösen tanulni a tanévfolyamon.